Erről a politikai pártról azért pár mondatot mondjál nekünk, légy szíves, például a programotokról, illetve a törekvéseitekről mindazon nézőknek, akik esetleg vagy nem ismerik úgy, ahogy kellene, vagy mondjuk fogalmazunk úgy, hogy más információk jutnak el hozzájuk, mondjuk a mai médián, sajton keresztül. Alakulásunk óta ugyanazt mondjuk. Tehát nagyon egyszerű jobbikosnak lenni abban az értelemben, hogy nekünk nem voltak soha ideológiai vargabetűink, vagy útkeresésünk, hanem mi mindig is ezen a térfélen tartózkodtunk. Tehát számunkra az, hogy mi nemzeti keresztény politikát kívánunk folytatni, ez sohasem volt kérdés. Érdemes megnézni egyébként, aki teheti, megvan ugye a internetes oldalunkon még mindig a pártnak megtalálható az alapító nyilatkozata 2003-ban. Én is néha elő szoktam menni és átolvasom, és elképesztő, hogy mennyire aktuális még mind a mai napig. Tehát 6 évvel a párt megalakulása után, amit ott leírtunk az első szótól az utolsóig, sajnos, azt kell, hogy mondjam, sajnos még mindig aktuális. Mit akar a Jobbik? Hát az európai parlamenti választásokon volt egy kampányszlogenünk, szerintem abban benne van, abban a 3 szóban szinte minden. Mi azt szeretnénk, hogyha Magyarország a magyaroké lenne. Ebből a mondatból, vagy ebből a szlogenből vezetjük le a programunk minden más elemét. Ugyanis, ha körülnézünk, akkor azt látjuk, hogy a médiában, az egészségügyben, az oktatásban, a gazdaságban, a mezőgazdaságban, mindenhol multinacionális nemzetközi érdekek nőnek a magyar érdek fölé. Mindenhol azt tapasztaljuk, hogy a magyar ember, a magyar nemzet érdeke háttérbe szorul, és mi úgy éreztük, hogy ebből elég, mert ennek nagyon-nagyon rossz vége lehet, és ezért mondtuk azt, hogy Magyarország a magyaroké. Az is jellemző egyébként, hogy a választási kampány kellős közepén az Országos Választási Bizottság erre a szlogenre azt mondta, hogy ez alkotmányellenes. Tehát ennél abszurdabbat nem tudok elképzelni. Mivel volt ez indokolva? Az indoklást most szó szerint nem tudom idézni, de valami olyasmi volt, hogy hát a Magyarországon élő kisebbségeket ez kirekeszti, ez egy kirekesztő. Ugye akkor mondták sokan viccesen, hogy akkor érdemes lenne átírni a himnuszt, hiszen a himnuszban is az van, hogy Isten áld meg a magyart, és hát akkor szegény kisebbségek ezt hogyan élhetik meg. Abszurdnak tartom. Tehát az, hogyha Magyarország a magyaroké kimondja egy politikai párt, és erre azért nagyon sok ember úgy érezte, hogy ez őt is megfogta ez a gondolat, és ez alkotmányellenes, akkor én fölteszem a kérdést, hogy ha nem a magyaroké Magyarország, akkor kié? Muszáj visszatérnem a kisebbségi kérdéshez olyan értelemben, hogy hát azt azért elég sokan tudjuk, tapasztaljuk, hogy elég sok támadás ért téged ezzel kapcsolatban, illetve hát a pártot, bocsánat. A pártot is. Mi a véleményed erről? Hát én felháborítónak tartom azt, amikor nem az, amikor engem vagy a Jobbikot támadják mondjuk rasszizmussal, vagy antiszemitizmussal, vagy kisebbségellenességgel, hanem úgy általában Magyarországot és a magyar embereket. Tehát elképesztőnek tartom, hogy a balliberális sajtó micsoda nemzetközi hadjáratot folytatott ez ügyben is, hogyha külföldön járunk, mert azért most már a párt megerősödésével nyilvánvalóan elkezdtünk külföldön is kapcsolatokat keresni. Elképesztő, hogy milyen képet alakítottak ki rólunk. Rögtön rosszul indítatok, ezt így lehet mondani? Tehát, hogy nemzetközi szinten nagyon komoly handicapjeink vannak. Tehát azért az egy komoly munka, hogy mondjuk az európai parlamenti képviselőink elmagyarázzák az ott lévő, de alapvetően velünk szimpatizáló, de mégis a sajtóban olvasottak alapján tőlünk félő vagy velünk kapcsolatban bizalmatlan politikusoknak, hogy hát mi kik vagyunk mi valójában. Tehát mondjuk a nemzetközi Németországban, Franciaországban vagy Angliában de azt gondolják, hogy a Jobbik vagy a Magyar Gárda az ilyen cigánygyilkos, kisebbségellenes ilyen szabad csapatok, akik itt etnikai tisztogatásokat folytatnak, és nem hiszem, hogy ez a nemzetközi sajtó találmánya, hanem nekem az a gyanúm, hogy itt ezt itthoni körök adták az ottani sajtómunkatársaknak a szájába. Úgyhogy nagyon nehéz ezzel a kérdéssel foglalkozni, és az azért tartom visszatérve a kérdésre felháborítónak, mert én a magyar embert, magamat is úgy ismerem, hogy befogadó, toleráns, más kultúrákkal kapcsolatosan nyitott emberek a magyar emberek. Az egész történelmünk arról szól, hogyha végignézzünk rajta, hogy mindenféle pusztítás, harc, veszteségek után bárkit, aki idejött Magyarországra és tisztességesen itt akart velünk együtt élni, befogadtunk. Nem néztük, hogy milyen bőrszíne van, milyen vallású, milyen kultúrájú, honnan jött. Azt annyit vártunk el csupán, és mind a mai napig ennyit várunk el szerintem, hogy azokat a társadalmi normákat, amik ennek az országnak, ennek a területnek az életét szabályozzák, ezeket mindenki tartsa be. De azt gondolom, ez egy teljesen jogos elvárás, és mi a cigánysággal kapcsolatban is ugye gondolom a kérdés mögött ugye ez állt, ennyit várunk el. Tehát nekem nem az a problémám a cigány kisebbség egy jelentős részével, hogy barnább a bőre, mint mondjuk az enyém, vagy más illata van, vagy más ruhákba öltözik, vagy más kultúrája van, hanem az, hogy nem tartják be azokat a társadalmi normákat, amiket, hogyha valaki nem tart be, akkor az egész ország, az egész jogrendszer széteshet. Magyar Gárda. Én Vona Gábortól szeretném hallani azt, hogy miért volt szükség a Magyar Gárdára. Hát ez is egyébként egy érdekes történet. Ugye a Magyar Gárda 2007. augusztus 25-én alakult meg a Budai Várban,
de maga az ötlet az 2006 végén pattant ki a fejemből, Szexárdon, az apósoméknál a fürdőszobában. Igen? Mi volt ennek az aktualitása, ne haragudj? Nem történt ott semmi, tehát nem csúsztam el és nem vertem be a fejem, és gondoltam, hogy innentől kezdve valami speciális védelemre volna szüksége volna Gábornak, hanem azért 2006 végére, hogyha visszatekintünk, akkor mi történt 2006 végén? Túl voltunk egy tévészékházostromon, túl voltunk október 23-án, túl voltunk az összödi beszéden, a politikai cinizmus legmélyebb bugyraiba jutott Magyarország, és akkor én úgy éreztem, és szerintem nagyon sokan úgy érezték, hogy hát itt most már ez a hagyományos társadalmi politikai eszközökkel ezen a mélyponton nem tudunk változtatni. Tehát már nem arról volt, hogy a szakadék szélén vagyunk, hanem arról volt, hogy a szakadékban benne vagyunk a legmélyén, és innen valahogy ki kell másznunk, és akkor és a legsúlyosabb problémának azt tartottam, hogy nincs az emberekben büszkeség, nem tudunk kiúzott gerinccel büszkén járni, és hogy gondolkodtam, hogy hogyan lehetne ezt visszaállítani, és arra gondoltam, hogy hát meg kéne mutatni magát azoknak az embereknek, akikben még van. És ezzel kapcsolatos ötletemet megosztottam Usztics Mátyással. Egyébként ez is egy érdekes történet, talán még nem is mondtam el sehol, de akkor már elmondom. Ez 2006 karácsony előtt volt, egy kávézóban, ahol egy nem rám nézve szégyen, de egy kisebbségű úriember ellopta a táskámat. Miközben éppen Usztics Mátyásnak erről az ötletemről beszéltem, de ennek nincs köze ahhoz, hogy ez később milyen helyzetet alakított ki. Mindenesetre őnek osztottam meg először a gondolatomat, vagy vele osztottam meg, és azért emlékszem rá, hogy... Miért pont vele, bocsáss meg? Erősen beszéltem még sehol, de mi, hogy úgy mondjam, családi jó barátok vagyunk. A kisfiamnak a keresztapja Usztics Mátyás, őt kértem föl. Őt egyébként a Jobbikon keresztül ismertem meg, és nagyon sokat segített nekünk, és bátorított bennünket abban, hogy erre az útra rálépjünk. És hát emlékszem arra, hogy amikor ezt megálmodtuk, akkor hinni szerettünk volna benne, de azért magunk is nagyon sok kétellyel bírtunk, hogy menni fog ez, sikerül ez, van ennyi ember. És utána ez volt 2006 végén, elkezdtük szervezni, és hát szinte egy év sem telt el, hogy a Budai Várban először 56 ember, de utána néhány hónapra rá 2007 októberében a Hősök terén több száz gárdista tett esküt. És emlékszem, amikor egymás mellé léptünk Mátyással ott a rendezvény végén, és akkor mondtuk, hogy hát ez nem semmi, hogy egy gondolat mivé vált. És ezzel azóta is nagyon büszke vagyok, hogy mi akkor megálmodtunk valamit, és találtunk az országban több száz, most meg már több ezer embert, akinek ez a gondolat lehetőséget adott arra, hogy az életét és a magyarságát elmélyítse. Nyilván te beszélgettél ezekkel az emberekkel. Miért jelentkeznek a Magyar Gárda? Miért jelentkeztek a Magyar Gárdába szerinted? Tehát mi van mögött igazából? Nagyon sok minden. Tehát a Gárda bármennyire is esetleg akik felületesen szemlélik, egy ilyen homogén szervezetnek tűnik, ahol katonás fiatalok masíroznak, mert ugye ezt a képet sugározza a sajtó. Ennél jóval összetettebb, sőt ez nem is ez a Gárda, amit a sajtó sugároz, a sajtó nagy része. Mi a Gárda? Az élet legkülönfélebb területeiről érkező emberek, akik tenni akartak valamit, és elegük volt abból, hogy a fotelben tehetetlenül kell végignézniük azt, hogy abban az országban, ahol ők élni szeretnének, ahol a gyerekeiket szeretnék elindítani a maguk útján, ott mindent szétlopnak, szétrabolnak, és ők nem tudnak tenni semmit. És úgy gondolták, hogy föláll a fotelből, és most már ő valamit tenni akar, és ez a fajta vágy nagyon sok emberben, és a mi vágyunk találkozott, és hála Istennek egy szerencsés időben, vagy egy szerencsétlen időben, de mégis szerencsés módon találkozott ez a két dolog. Vannak polgármesterek és egyszerű munkások. Vannak nők, vannak férfiak. Vannak fiatalok, vannak idősek, vannak vidékiek, vannak városiak. A Gárdából a társadalom legkülönfélebb területeiről szinte mindenonnan érkeztek emberek, és mindenki, ami közös bennük, hogy úgy érezték, hogy elég volt. Tehát, hogy nem fognak most már bujkálni, jöjjön bármi. Tehát érje őket bármilyen fajta fizikai, politikai, titkosszolgálat, vagy bármilyen terror vagy támadás, ők ezt nem nézik tovább. Tehát én nagyon becsülöm ezeket az embereket, és sőt hősöknek tartom őket, mert tényleg ők azok, akik például az én hitemet abban, hogy van még Magyarországon remény arra, hogy egy szebb jövő várjon ránk, ezt ők adták vissza nekem. Tehát, hogyha amit mi ott megálmodtunk Usztics Mátyással, meg néhány emberrel, ha ez a terv elhalt volna valahol, akkor lehet, hogy most én sem ülnék itt, mert elvesztettem volna a hitemet. Nekem a hitemet ezek az emberek adták vissza, vagy erősítettek meg abban, hogy van értelme küzdeni, mert itt nagyon sok tisztességes, becsületes magyar ember van még mindig, mindenféle szenvedés, meg hazudozás ellenére, akikre igenis érdemes alapozni.